5 erősen ittas orvadász lőtt szarvast. A vadat darabolták, amikor egyikük rosszul lett és eszméletét vesztette. Közben a társaságot meglátta a helyi vadász, aki azonnal hívta a rendőröket. Az orvadászok tüzet nyitottak az egyenruhásokra, az egyik járőrt el is találták. Az eset lehetne valós is, de ezúttal nem az. A rendészeti szervek kiképző központjában jártunk, ahol poliszmedikeket vizsgáztattak. Mindjárt megtudják, hogy kik ők. A rádió elvileg azon a csatornán, amin használják. Hívónevük Járőr 1-es, az én hívónevem Apollo 8-as, és csak azt kérjük önöktől, ami az elmúlt időszakban, főleg az elmúlt 2 napban többször hangsúlyosan elhangzott. Jó? Intézkedjenek a rendőri, illetve a mentési jogszabályoknak megfelelően a tanult módon. Jó munkát kívánok! A képzés során különös hangsúlyt fektetünk arra, hogy az élethez hasonlóan itt is a lehető legtöbb dolgot meg kelljen csinálniuk a hallgatóknak. A valódi rádiókommunikáció során kell megfelelő információkat a megfelelő módon, a megfelelő időben és a megfelelő helyre eljutatniuk. Vajda Márk, sürgősségi szakorvos, ő álmodta meg a képzést. A civil mentőerők megérkezéséig, vagy addig az időpontig, ameddig a sérültet sikerül kimenteni a veszélyzónából, a rendőr számára számtalan módon nyílik lehetőség az életmentésre. Képes lehet vérzést elállítani, képes lehet egy eszméletlen ember légútját megóvni, illetve képes lehet mondjuk a kihűléstől megóvni a sérültet. Ennek érdekében olyan speciális eszközöket is tud alkalmazni, amelyek a civil mentőerőknek nem, vagy csak korlátozott módon áll rendelkezésére. Szeretnék pár esetet megtudni, amikor poliszmedik életet mentett. Van rá példa? Az elmúlt évben számtalan esetben kaptunk visszajelzést arról, hogy az itt megszerzett tudást a kollégáknak szolgálatuk során kellett alkalmazniuk. Konkrét példákat említve előfordult combon szúrt sértettnek a helyszínen történő ellátása. Egy kollégánk egy mellkason szúrt embernek az elvérzését akadályozta meg, amelyet aztán később a kórházból számunkra visszaigazoltak, hogy valóban ez egy tényleges életmentő beavatkozás volt. De volt arra példa, hogy öngyilkos jelöltet kellett menteni, volt arra példa, hogy közlekedési balesetben kellett addig stabilizálni állapotát a sérültnek, ameddig megérkeztek a mentők. Ezek egyértelműen jelzik a képzésünknek a sikerét. A programot a Pécsi Tudományegyetem műveleti medicína tanszéke támogatja. Miért tartja az egyetem fontosnak, hogy támogassa a programot? A Pécsi Egyetem és különösen ennek az orvoskara befogadta ezt a képzési formát, és ez egy közös előnyökön alapuló együttes működés, hiszen a szélsőséges helyzetekben, mint amilyen egy rendőri intézkedés is, vagy egy katasztrófa szituáció, a betegellátás, a sérültellátás egészen különleges módszereket igényel. Ezt a fajta tudást nyújtja a poliszmedik program, és ennél még jóval többet. Az egyetem speciális feladata pedig az oktatás és a kutatás. A 2 hetes tanfolyamra az ország minden részéből jelentkeznek egyenruhások. Az Országos Rendőrfőkapitányság 8 kurzust indít évente. Hogy néz ki egy ilyen tanfolyam? Az első héten inkább az elméleti alapokat kívánjuk lefektetni, többek között olyan speciális ismeretek oktatásával, amelyet máshol nem tudnak ezek a rendőrök elsajátítani, ilyen például, hogy ellenséges érzelmi sérültellátása, illetve azokkal a speciális rendészeti intézkedések során előforduló sérülés típusokkal ismerkednek meg, amelyeknek az ellátására őket ki kívánjuk képezni. A második héten a gyakorlati teendőkre helyezzük a hangsúlyt, ennek során a program különös értékeként úgynevezett hiperrealisztikus, igen valósághű szituációban kell a rendőröknek intézkedniük, és az intézkedések kapcsán sérülteket ellátni. Vajda Eszter végzett poliszmedik. Ő úgy fogalmaz, hogy nem egyszerű elsősegélynyújtást tanulnak, hanem, idézzük, intézkedés technikába illesztett sérült ellátást. Magyarán a képzést a rendőri hivatás sajátosságaihoz igazították. Arra is kapunk képzést, hogy ezeket az elvégzendő feladatokat olyan körülmények között tudjuk megtenni, ahol még támadásra kell számítanunk. Tehát az intézkedés taktikai ismereteket kell az egészségügyi ismeretekkel ötvöznünk, ami nem egy egyszerű feladat. Nagyon-nagyon sokszor előfordul az, hogy ott állunk a sérült mellett, és tudnám, hogy mit kell csinálni, el is tudom mondani,
hogy mit kellene csinálnom, de ott éles helyzetben, miközben ordibálnak velem, leblokkol az ember és nem tudja. Úgyhogy erre nagyon jó ez a képzés. A Police Medic program 2013-ban indult. Azóta több mint 250 rendőr tette le a vizsgát.